Spirit FM 92.9. A nagyváros hangja. Varga Mihály pénzügyminiszter kedd délelőtt megvétózta, hogy 2023-ban összesen 18 milliárd euró kedvezményes hitelt nyújtson az EU Ukrajnának. Csak a magyar kormány szavazott nemmel, a másik 26 támogatta a javaslatot, olvasható a 444 cikkében. Mi történt valójában? Újhegyi Istvánnal, Európa parlamenti képviselővel beszélgetünk az aktuális uniós ügyekről. Már csak azért is érdekes ez a kérdés, hogy mi történt valójában, mert a magyar kormány szerint nem ez történt. A magyar kormány szerint az történt, hogy nem vétózott Varga Mihály, mert hogy mi adunk pénzt Ukrajnának, legfeljebb nem úgy. Jó reggelt! Jó reggelt kívánok! Hát pont ez a legnagyobb probléma, Egon, hogy egy válsághelyzetben, hogyha semmiben nem lehetünk biztosak, hogy a kormány igazat mond-e, vagy mikor csúsztat, mikor hazudik oltári nagyot, akkor úgy nagyon nehéz kezelni magát a válságot. Itt is hazudik a kormány. Na most, hogy miben? Abban, hogy mi történt, hiszen miután a miniszterelnök és a kormány bezsarolta egész Európát, két fontos kérdésben, az egyik a bizonyos globális minimumadó, amit tudni kell, hogy ezelőtt egy évvel még a magyar kormány elfogadta. A magyar kormány és néhány másik kormány kérésére módosított az eredeti szerveken az Európai Unió, tehát ért egy kompromisszum, amit a magyar kormány elfogadott, és ezt követően ennek a létozásával zsarolja az egész uniót, és ugyanez a helyzet az Ukrajnának nyújtandó és az Európai Unió által bevállalt közös hitelfelvétellel adott támogatás, amiben ugyancsak bezsarolta Európát a magyar kormány. Legfrissebb információ szerint tegnap a lengyelek is, a lengyel kormány közölte a magyar kormány tisztviselőivel, hogy emiatt a mostani vétó és útszéli politika miatt elállnak Orbánék mellől, és a számunkra oly fontos források megszerzése kapcsán vívott vitában nem állnak Orbánék mellé. Ami ugye azért fontos, mert ott meg kellene szerezni valamivel több mint egyharmadát az Európai Uniós szavazatoknak és lakosságszámnak ahhoz, hogy azzal szemben is lehessen fellépni, hogyha nem akarja Magyarország megkapni a pénzt. Nem adják meg Magyarországnak a pénzt. Így van, és ketyeg az óra, hiszen szerintem a Spirit rádió hallgatói már biztos könyökükön jön ki, annyi szó hallották, de valóban így van, hogyha december 31-éig nem történik döntés és egy részletes szerződés aláírása, itt nem csak egy aláírásról van szó, hanem egy nagyon komoly, több száz oldalas részletes teljesítési terv aláírásáról. Ha ez nem történik meg december 31-éig, akkor elbukjuk a forrásaink részét, tehát nem csak befagynak, hanem el is bukjuk őket, több ezer milliárd forintot. És ez ma nem játék, akkor, amikor ilyen helyzetben van a magyar költségvetés. Képviselő úr, viszont én valamit itt nem értek, segítsen nekem, lehet, hogy ön se érti. Ugye Orbán Viktor részese volt annak a döntésnek, amikor az állami vezetők, az Európai Uniós tagállamok vezetői megbízták az Európai Bizottságot egy támogatási konstrukció kidolgozásával. Erre itt talán jól emlékszem. Most elmegy Varga Mihály pénzügyminiszterként, és miközben 26 állam vezetői azt mondják, hogy rendben, ő azt mondja, hogy ő ezt nem szavazza meg, ő a 27. Majd azt mondja Magyarországon Orbán Viktor, hogy mi nem mondtunk vétót. És én ezt a dolgot innentől kezdve, ahogyan van, nem értem. Hazudunk, már hogy a kormány. Na de kinek? Magunknak? Alapvetően a magyar lakosságnak olyan hazugság spirálban van a kormányzat, amiben már egyszerűen számukra sem tűnik föl a propaganda gépezetbe bedobni egy a valóságtól teljesen eltérő hírt. Csak az a probléma, hogy sem a gazdaság szereplői, akik bizalmat vagy bizalmatlanságot éreznek, táplálnak egy kormányzat politikája kapcsán, lásd Matolcsi mondatait, sem pedig a nemzetközi politikai környezet nem tiszta, informálatlan, alulképzett emberekből áll, hanem az nagyon profikból. Magyarán hiába hazudik a kormány, lehet, hogy megtéveszti saját magát és a saját szavazóit, de sajnos ettől Magyarország egy jobban elszigetelődik. Végletes az az állapot, amiben most vagyunk. Én itt állok a brüsszeli Európai Parlament épülete mellett, és elmondhatom első kézből, hogy tegnapi napon mással sem telt itt Brüsszelben, mint azt magyaráztam,
hogy mi az elképesztő helyzet, amit ön is említett, egyetlen tagállamként futunk szembe mindenkivel az autópályán. Most azáltal, hogy Magyarország nem támogatta a pénzügyi rendelet módosítását, tehát gyakorlatilag nemet mondott erre a hitelfelvételi keretre, ezzel maga a hitelfelvétel ügye is kútba esett? Nem. Abban maradtak a pénzügyminiszterek, és milyen borzasztó helyzet ez, amikor informálisan, úgy tudom, de hát mindenki erről beszél itt a brüsszeli intézményekben, hogy a 26 tagország összejön Magyarország nélkül, és szándékosan csak azért is kitalálnak egy olyan konstrukciót, ami nem az eredeti javaslat, hanem tehát nem egy közös európai fellépés, hanem 26 tagország közös fellépése egy miatt, Magyarország miatt. Ez zajlik most a háttérben, és ezen közben kellene tudni napokon belül pontot tenni az úgynevezett helyreállítási alap szerződésére, és ugyanígy a partnerségi megállapodásra, amely következő 7 éves, pontosan a most zajló 7 éves költségvetésnek a támogatási forrásait jelenti. Ha miközben Navracsics Tibor, és furcsán fog hangzani tőlem, de valóban Navracsics Tibor egy nagyon komoly szakmai munkát végzett a stádiával, hogy rendbe tegye tartalmában a magyar fejlesztési programokat, jelentősen átírva azokat, de ezeket Európa számára elfogadhatóvá téve. Ezen közben Varga Mihály nyilván Orbán Viktor utasítására sajnos az egészet visszadobta ennek a játéknak a legelejére, úgyhogy most indulhatunk erről a tárgyalásokban. Kinek az érdeke az, hogy Magyarország ebben az együttműködésben ne vegyen részt? Kinek az érdeke az, hogy Magyarország drágább feltételek között adjon hitelt Ukrajnának, mint ahogy az Európai Unió azt meg tudja tenni? Ugye Magyarország 7-8%-os hitelkamattal számol, az uniós kötvénykibocsátás pedig 2% körüli kamatot jelentene, ezt mondják a szakértők. Tehát ez nekünk, magyaroknak lesz drágább? Az európai intézményekben ma már nem csak vélekedés, hanem meggyőződésé vált, hogy Moszkva fogja lett a magyar miniszterelnök, hiszen semmi más nem indokolja azt, hogy akkor, amikor egyébként végre el is fogadta volna az Európai Unió a mi fejlesztési programunkat, és elindulhatott volna egy normalizálódás a viszonyokban, ebben az esetben egy ilyen vétóval ismét Moszkva érdekeit szolgálja. És ez nem az első, és mi, akik otthon élünk a hétköznapokban, pontosan tudjuk, hogy ez egy 12 éve tartó folyamat, már csak az a kérdés, hogy ki és mivel és hogyan fogja a magyar miniszterelnököt, ami által mindannyian valakinek a fogjaivá váltunk. Biztos-e az, hogy ez erről szól? Kérdezem azért, mert ugye megint a kormánykommunikáció szerint nekünk alapvető érdekünk Paks 2 felépítése, alapvető érdekünk az uráli kőolaj Magyarországra szállításának akadálytalansága, és ennek az érdeknek a mentén dönt a magyar kormány újra és újra. Bebizonyosodott az elmúlt fél évben, de leginkább az elmúlt hónapokban, hogy mindaz a kommunikáció, ami arról szólt, hogy mi mentesíteni tudjuk magunkat az európai általános energiaválságtól, hiszen Moszkva legjobb, legszükségesebb csatlószaként mi külön megállapodásokat kötöttünk, ez nem igaz. Sem az ellátás biztonságában, sem a rezsi csökkentés magyarországi megtartásában, semmiben nem tudtuk tartani azt, amit Orbán Viktor ígért. Tehát nem igaz az, hogy egyébként nekünk előnyünk származik a Moszkvával való külön kapcsolatban. Ha Magyarországnak előnye nem származik ebből, akkor már csak az a kérdés, hogy valakiknek származott-e, van-e olyan információ abban az oldalon, ami miatt a kormányzat belső berkeiben fontosabb a Moszkvához való hűség, mint sem az ország érdekét, hogy az Európai Unió egységét nézze. Mi ezt nagyon sokáig nem fogjuk még azt hiszem megtudni. Újhely István, az Európai Unió parlamenti képviselője. Köszönöm szépen. Szép napot, köszönöm szépen. Viszont hallásra.